Megérkezett a magyar starter, srácok! Itt van a magyar starter a legújabb top classból, Szoboszlai Dominikkal az elején, illetve a magyar válogatott logójával, címerével ott virít. Ugye bontottunk már top class startert a legújabb top class 2024-es szériából, azonban az a nemzetközi verzió volt még kint a Panini stúdióba, hiszen van eltérés a kettő között. Kezdjük azzal, hogy míg a nemzetköziben a spanyol válogatott van benne, addig a magyar verzióban értelemszerűen a magyar válogatott, és nincsenek benne a spanyol válogatott kártyák. Illetve a nemzetközi verzióban 35 Holo Giant nyitható, míg a magyarban ez 23-25 körül alakul, hiszen a nemzetköziben van 11 francia Holo Giant extrába, itt meg csak 2 tudtok kinyitni, illetve ott vannak ugye a spanyol Holo Giantek, itt meg aztán van magyar Holo Giant, de ez majd reméljük mind kiderül majd itt a széria közben, hogy egyáltalán léteznek-e magyar Holo Giantek. Én nagyon elszomorodnék, ha nem léteznének. De a nemzetközi verzió is nagyon izgalmas volt, van 2 spanyol kártyám. A héten lesz majd egy olyan videó, hogy együtt berendezzük a Top Class albumomat, csak gondoltam, hogy akkor várjuk már meg, nyissuk ki ezt a kezdőcsagot. Itt van az asztalon előttem, és látjátok, ott is van rajta, hogy Hungarian Edition, meg hogy írjam magyarul is, hogy kezdőcsomag. Mi van benne? 32 kártya, 2 Holo Giant, gyűjtőalbum plusz hivatalos útmutató, és itt szépen a csapatok végig, ugye Arsenal, Manchester City, Barcelona, Real Madrid, Bayern, Inter, angol válogatott, francia, német, olasz, magyar, illetve az amerikai válogatott. Itt legalább nem pizsamás német válogatott, meg olasz válogatott, francia, angol válogatott játékosokat fogunk kinyitni, hanem rendesen licenszelve van. FIFA matrica ott van, hogy hivatalos széria, ugye Panini logó, minden ott is ott van, hogy hivatalos. Mbappé, Vini Juni, Szoboszlai, Kim Min-jae, Harry Kane, illetve egy gigantikus Haaland a háttérbe. Fordítsuk meg, hiszen egy ilyen kezdőcsomag 4500 forintba kerül. Vannak ugyanúgy paralel változatok az Unbeatable-ökből. 20 csomagonként lehet nyitni amúgy egy színes paralel változatot a legújabb Unbeatable kártyából, tehát 100 csomagonként van esélyed arra, hogy mind az 5 színt kinyisd papíron. És ugye, hogy milyen színek vannak, True Blue, Red Hat, Greenlight, Royal Purple, illetve Bright Gold, úgyhogy itt is írja, a különleges Unbeatable kártyák véletlenszerűen fordulnak elő, átlagosan minden 20. 8 kártyát tartalmazó csomagban, tehát a sima pakban fordul elő 20 csomagonként a paralel változat. Itt van a gyűjtőalbum, egyből ott van egy Sallai Roland Master, illetve egy Acerbi, jól fel van fújva amúgy levegővel ez a starter. Ami még benne van, egy sima pak, illetve egy fatpack ebbe a kezdőcsomagban, van hivatalos útmutató, és illetve ugye a fatpackhez jár 2 Holo Giant, úgyhogy bontsuk ki. Itt lent meg írja, hogy a Holo Giants kártyák nem tartoznak az alapkártyakészlethez, és nem a gyűjtemény részei, tehát azok ilyen limited edition szinten vannak, tehát a gyűjteményen felül. Ami még érdekes, egy 270 kártyát lehet kigyűjteni a legújabb Top Classból, 135 simát, 135 csillogósat, de most már tényleg nem húzom tovább. Bontsuk ki. Minden itt, szakadj már! Na, ott van az, hát azért csak megbirkózunk vele. Ez a friss illat, hát ez konkrétan úgy srácok most lett legyártva a gyárba. Amikor mi kint voltunk Olaszországban, akkor még nem is létezett ez a kezdőcsomag, hiszen akkor rakták össze, és annyira friss, hogy így kibontásnál most nagyon megcsapott ez a friss nyomdaillat, hogy érződik rajta, hogy kb. Még ropog. Hát most szedték ki a kemencéből Olaszországban. Itt van a sima pakkunk, itt van a fatpackünk, és ugye a fatpacken is rajta van, hogy Hungarian Edition. Itt van nekünk a kis hivatalos útmutatónk is, hogy ugye melyik. Először lapozunk az elejére, itt van, hogy 135 base, és akkor ott van a másik 135 csillogós. Ugye itt is szó van az Unbeatable paralellekről. Ha lapozunk, akkor itt van, hogy Anglia nemzetközi címek, hogy ki mennyi nemzetközi trófát nyert, mert egyet, franciák 8-at, Németország 8, Olaszország. Hát Magyarország igen, sajnos még nullát, reméljük ez idén nyáron talán megváltozik, illetve az Egyesült Államok 9-et. Aztán ugye itt vannak a csapatok, ugyanúgy lebontva, hogy melyik csapat hány trófeát nyert. Mi a legnagyobb győzelem? Real Madrid, Barcelona 11-1. Hát ezt... Ezt inkább hagyjuk, jó? Tehát nagyon jó az útmutató, ezt most inkább hagyjuk. Itt van a magyar album, van hozzá természetesen
oldalszámozás is, amit én nem szoktam felragasztani. Ezen a felén itt van a checklist, 270 kártya, és ott is leírják, hogy 2023. október 31-én zárta le a Panini. Tehát a statisztikák, a gólok, mert lesz a héten egy közös videónk Renátóval. Minden, amit a kártya hátulján láttok, ilyen statisztik, hogy hány gólt lőtt, hány meccsen lépett pályára, az tavaly október 31-i állapot. Na, posztok szerint van berendezve, először jönnek a kapusok, aztán a védők, középpályások, támadók, és a támadóknál is, meg a védőknél, a középpályásoknál is, tehát van right back, center back, left back, középpályán furcsa mód csak támadó középpályás, illetve középső középpályás van, támadóknál nincsen ST, az is fura, mindegy, ott is pozíciók szerint szépen le van osztva. Felültöltős, 9 zsebes album, ugyan megszokott Panini, igazából dupla annyi belefér, épp ezért fogom szerintem úgy pakolni, hogy egy zsebe csak egy kártyát teszek, hiszen akkor láttam a kártya hátulján is a statisztikákat, mert amúgy lazán belefér. Mondjuk akkor nem férnek bele a Holo Giant-ek. Akkor majd eldöntjük, hogy melyik kártyánál mi hogy lesz, és akkor itt van a... Hát bár lehet, hogy a Holo Giant-eknek majd külön albumot szentelünk, meglátjuk. Tök jó, itt van a magyar starter, bontsuk ki először a sima pakot, aztán megnézzük a fatpacket. Ugye esélyek nincsenek rajta, azért ez mégis egy prémiumabb széria, nem az a megszokott standard Adrenaline XL, a kártya, a vastagsága is sokkal nagyobb, sokkal prémiumabb, alapból a textúrája, top class logó, meg ott virít, ott van, hogy hányos kártya, João Félix éppen bűvöli a labdát Barca mezben, itt pedig a hátulján, hogy egyrészt hol született, mikor, 11 mérkőzése volt akkor már a Barcelonában, és 3 gólt szerzett, és ott van ugye amúgy egy LV a top class szériában, meg alapból is, ugye? Na van még egy Theo Hernández, illetve egy Politano, nagyon tetszik, hogy alapból dupla fotó, tehát rajta van simán, illetve ugyanez a meccs jelenet, még a hátulján, csak ugye más színben, ami illik a kártyához. Nyitunk egy Gündogánt, Winnert, amúgy szerintem sokkal szebbek lettek a kártyák az idei évre, minden szempontból, és nagyon tetszik, hogy a Winner úgy fekete-fehér, hogy a mez közben színes. Ez nekem nagyon bejön, illetve csillog mindenhol. Ez az elektrik, na ezt amikor a Panini stúdióban is bontottuk, én nagyon meg voltam lepődve rajta, hogy olyan kis 3D effekt, de mégsem. De hiszen ott van zöldben, pirosban, alapból nagyban, ez, hogy az elektrik így ketté van vágva, és így egymásra épül az alja a szövegnek a tetejével. Ez is zseniális. Ez az elektrik kártya annyira szép, hogy én azt nem tudom elmondani, nekem a kedvenc kártyatípusom. Ez annyira, hát azért a Panini ezt a dizájnt annyira oda tette, hogy eléggé magasra tette a lécet itt a kártyagyártó piacán. Van még egy Dest, illetve még egy Masterclass Hammers, itt pedig az ország zászlója kígyózik a háttérben. Na bontsuk ki a fatpacket. Itt azért nagyobb esély van az Unbeatable-re, illetve azt hiszem a tavalyi szezonban mindegyikben volt egy Unbeatable, illetve lesz 2 Holo Giant is, amit majd megnézünk. Na, Mount, aztán Delict, utána egy Tchouaméni, van egy Ederson, illetve egy Pepi, meg vannak fordítva a kártyák, úgyhogy el kell lapozni eddig, hogy visszafordítsuk. Egy Electric Foden, egy Magic Mix Di Marco, illetve Lautaro Martinez, itt is a háttérben itt vannak különböző adatok. Van itt nekünk egy Winner Kimmich, aztán egy Masterclass, sőt Rainbow Master, bocsánat, Sané, 3 fotóval az elején, és ha megfordítjuk, ott van még egy fotó, nagyon-nagyon jól néz ki, illetve 8,1 millió követője van az Instagramon. Utána Kingsley Coman, utána Trossard, egy Konaté, van itt nekünk Eder Militao, egy Ben White, Dibus Dénes, megérkeztek a magyarok, aztán itt van még Sané, egy Rafinha, utána Rainbow Master Müller, van itt egy Goretzka Winner kártya, aztán itt van egy Electric Dumfries, utána újra Rainbow Master Rodrigo, egy Lamine Yamal New Sensation, konkrétan rookie kártyáról beszélünk, ugye? Nagyon szuper, hogy itt is mondjuk van meccs jelenet még rajta, külön rendes fotóba, elképesztő jó. Aztán itt jön egy Harry Kane Masterclass, és jön az Unbeatable lapunk, aki nem más, mint Vinicius Junior, sima Unbeatable-t nyitottunk, nem paralel, és itt nagyon tetszik, hogy a hátulján, tehát ugye ki van vágva a képből, de hogy a hátulján rajta van az egész jelenet, amikor lefotózták, ugye a gólörömbe, úgyhogy menjünk át, mik maradtak itt? Hát mondtam, hogy van magyar Holo Giant, ez és... Na jó, Sallai és Szoboszlai.
Kinyitottuk a 2 magyar Holo Giant-et egy fatpackből a kezdőcsomagból. Nézzük először sallait, a textúra itt nagyon érdekes, mert valamennyire lehet hallani. Tök jó a tapintása, nagyon prémium az egész. Főleg, hogy ott van kicsibe a kép, és annak is egy ilyen külön mattos tapintása van, és itt van az elején, elképesztő jól néz ki, a Panini logó csillog jobbra-balra, és itt van Szoboszlai Dominik is mellé. Hát ez hihetetlen, hogy kinyitottuk a 2 magyar Holo Giant-et egy fatpackből. Több se kell, srácok, ez a bontás, ez így kerek. Nagyon durva az új Top Class, főleg, hogy lett Hungarian Edition, hiszen gondoltak a magyarokra, a magyar válogatott olyan forró, hogy kijut a nemzetközi tornákra, hogy külön csinálnak nekik szériát a Top Classon belül. Büszkék lehetünk rájuk szerintem, srácok, úgyhogy ez lett volna ez a magyar kezdőcsomagbontás. Nem jutok szóhoz. Találkozunk holnap. Ha tetszett a videó, dobjatok rá lájkot és iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek meg. Holnap találkozunk, addig is legyetek jók. Sziasztok!